Sziasztok! Ez itt az Athéné projekt. Egy olyan podcast, amiben egy-egy történelmi per társadalmi témát, problémát vesézünk ki. És megnézzük, milyen relevanciája van a mai életünkre. Mert ezek a dolgok mindenki életére hatással vannak. Akár észrevesszük, akár nem. Kezdjük! Kedves hallgatóink, amik reméljük, hogy vagytok. Ezt már elmondtuk párszor. Igen, és el is fogjuk szerintem még. Na, tehát üdvözölünk titeket az Athéné projekt második adásában. Doppergés. Yeah. Részemről azt nem lehet mondani, hogy kevésbé izgulok, mint az első alkalommal. Sőt, lehet, hogy talán jobban is. Igen, én is eléggé ideges vagyok, de újra itt vagyunk, én már nagyon vártam, reméljük ti is. Pofázni nagyon szeretünk, úgyhogy minden rendben van. A mai témánk pedig nem lesz más, mint az ókori szexualitás. Juhú! Igen, és a feminizmus az ókorban minden mennyiségben. Foglalkozni három nagy civilizációnál. Igen. Az ókorban ugye, amit a legjobban az iskolában tanítanak, az ugye Egyiptom, a görögök, vagyis Hellász és Róma. Először is Egyiptom. Az egyiptomiak, fontos tudni, hogy a fáraóikat az istenektől, elsősorban a napistentől származtatták, így minden fáraót istenként is tiszteltek. Így maguk a fáraók és a történelmi egyiptomi uralkodók is a hitvilághoz tartoznak. Szóval szerintem egy nagyon fontos személy az egyiptomiaknál egy fáraó volt, aki méghozzá női nemű, Hatshepsut, női fáraó, aki eddig még nem volt nagyon női fáraó, mert mindig férfi uralkodók voltak, de neki a férje, a fáraó miután meghalt, a fiúkra szállt volna a fáraói cím, ő lett volna az uralkodó, de amiért még kicsi gyerek volt, ezért Hatshepsut felvette a gyámságát, és ezáltal így ő irányította a háttérből a kis fiacskáját, hogy mit csináljon, míg később teljesen teljhatalmat is kapott. De ugye így ő uralkodott, de mindig benne volt így a tudatban, hogy de hát férfinak kell lennie a fáraónak, ezért ő férfi ruhában és álszakálban jelent meg mindenhol, hogy politikai és mindenféle tiszteletet tudjon kiváltani az emberekből, és hogy tényleg úgy tekintsenek rá, mint egy fáraóra. Szóval titkolta a nemét, hogy uralkodhasson, miközben jó vezető és nő volt. Hozzászólás, Emma? Itt ülök, én azt hittem, hogy Kleopátráról fogsz beszélni, bár róla is fogsz beszélni. Róla is fogok. De ez meglepett, és hozzá kötődik valamilyen nagy érdem, hogy mit csinált Egyiptomban? Hát templomokat épített, bár ezt minden fáraó építetett, de nagyon kedves volt a népével, és úgy, mint Mátyás király mondák szerint járt kelt Egyiptomban, és próbált megismerkedni az ottani emberekkel. Csak ő tényleg. Csak ő tényleg. Erről is fogunk majd beszélni egy messzi adásban, nem gondolod, Emma, hogy jó lenne? Dehogy nem. Mátyás az igazságos. Igen. Itt tüdőrákot kapunk. Igen. És akkor mehetek is Kleopátrára, aki, Emma, te is tudsz róla sokat beszélni, de Kleopátra szintén nő volt, és fáraó. Meglepő. Kleopátra az uralkodó volt, aki nő volt, és ezt ki is használta, és politikai stratégiája az volt, hogy elcsábítja a politikai ellenfeleit, és ezzel kötött szövetséget, szóval ő nem kiházasította a gyermekeit, és ezáltal megpecsételte a szövetséget két birodalom között, hanem ő maga esténként igen, és ezért igen.
Mert itt van egy olyan, tehát ugye őt nevezték Szajha királynőnek is, azért, mert Igen. mindenkivel is lefekszik. De hogy ez akkor inkább egy politikai, mint sem egy ilyen, mert azt szokták rásütni, hogy ez egy gyenge nő, aki mindenkivel kefél, és hogy innen is látszik, hogy a nőket elviszik az érzelmeik, de ugye ezek szerint ezek politikai. Belerakták Kleopátrát ebbe a szerepbe, hogy ő akkor biztos Szajha, de igazából ő konkrétan csak kihasználta a férfiakat azért, hogy elérje a céljait. Tehát egy Szajha volt, de egy okos. Igen. Igen. Igen, aki kihasználta azt, hogy ő nő, és teljes az erejéből mindent megtett azért, hogy jó uralkodó legyen, és a népének minden a legjobb legyen. Tehát azért itt látszik erős női karakterek itt Egyiptomban, és majd még én is fogok erről beszélni később, itt a családmodell kapcsán, hogy talán még ez a legliberálisabb, vagy legegyenlőbb társadalom itt az ókorban, de haladjunk is tovább. Akkor a következő egy istennő lenne, Ízisz. Íziszről szerintem mindenki hallott már a történelem órákon, talán 5-ben, nem tudom, már rég volt. Ő a mágia, az anyaság és a gyógyítás istennője volt, akit nagyon sokáig csak úgy gondoltak, hogy Osirisnek a felesége, csak az anyaság, a gyógyítás ennyihez ért, de közben ő csinált mindent. Szóval feltámasztotta Osiriszt, és tanította az embereket a gyógyászatra, és ő is ugyanúgy, mint Hatshepsut, kelt Egyiptomban isteni formájában, vagy esetleg banyának öltözve. Banyának, igen. Hogy igen, gyógyászatra tanítsa az embereket, és igazából megtanítson nekik mindent ahhoz, hogy jól tudjanak élni. És az ókornak Ízisz az egyik legerősebb istennői alakja. Szóval ki is volt a férje neki, mert ezt talán kevesebben tudják, vagy én legalábbis nem emlékszem. Osiris volt a férje, aki az alvilág ura, és ő egyben a testvére is volt. Igen, mitológiában vannak ilyenek. Vérmérgezés az a görögöknél is elő fog jönni. Igen, tehát ez az ókorban is így nézett ki, hogy testvérek. Nem csak testvérek voltak. És akkor mehetek is tovább. Hathor, aki a szerelem, zene, tánc, termékenység és az öröm istennője is volt egyben, elég sok szerepről jutott neki. Őt az egyiptomi Venusznak is titulálták, hogy nagyon szép volt, a szerelemért ő volt felelős, meg a szabadság és a női erő megtestesítőjének gondolták az egyiptomiak. Na, ez érdekes, ez majd Afroditéjéknél nem igaz, bocsánat, nagyon előre utalgatok, de a görög meg a római kevésbé PC világok voltak. Hát így is lehet fogalmazni végül is. Szóval Hathor, ugye ő egy erős női istennő, akit amúgy a feminizmus később példaként is vett magának. Igen, és itt szerintem azt meg kell említeni, hogy ugye a múltkori epizódban mi is mondtuk azt, hogy a feminista embereket sok ember úgy képzeli el, bocsánat, sok itt az ember, szóval sok ember úgy képzeli el őket, hogy hát akkor ők elhízottak, homoszexuálisak, rövid hajuk van, férfiként öltözködnek, férfiak akarnak lenni, és ez nem így van. Tehát ahogy ezeknél az erős ókori egyiptomi szereplőknél is feljött, hogy ők alapvetően a feminin energiákat képviselik, de ők ezt erősen teszik. Tehát, igen, hogy ez fontos. És az, hogy valaki erős, az nem jelenti azt, hogy hát én izomagy vagyok, sok protein meg ilyen, hanem hogy egy fontos karakter és személyiség, erős személyiség. Igen. Akkor jöhet egy következő egyiptomi istennő, Bastet. Ugye az egyiptomiaknál sokszor előjön ez a emberi test, állatfej ábrázolás, és ő a macskafejű istennő, aki a védelem,
az anyaság, és itt is előjön, hogy a szabad szexuális védőisten. Szabad szexualitás védnöke. Igazából ő. Ez érdekes. Mármint, hogy a női istennek alkották meg a szabad szexualitás szimbólumát? Igen. És már az ókorban is, ahol viszont elég szabad volt a szexualitás, de mindenképpen kellett egy isten. Ez is érdekes, hogy egy ilyen szabad korban is kell, hogy legyen olyan isten, aki azért felhatalmazást ad. Igen. Arra, hogy te így éljél. Igen. Igen, ez valóban érdekes. Igen. Még Bastetről, hogy ugye a macskák eléggé szeszélyesek is tudnak lenni, mint a nők is, és Bastet elég gyakran volt harcias és közben gyengéd is, és ezt a kettős természetet, ezt titulálták be a női szeszélynek. Hogy megint ezt a kettősséget, hogy a nők csalafinta, a szeszély, ez is megint előjön. Igen, és én itt megértem, mert lehet, hogy a nőknek a 70%-a szeszélyesebb, mint a férfiak. Viszont attól még azért általánosítani, meg ezt egy ilyen sztereotípiává tenni azért túlzás. Figyelj, a nők szeszélyesek, nem tagadom, de azért ezt így kijelenteni eléggé erős, de Bastet igazából ezt büszkén viselte, ezt a kettősséget. Hajrá, Bastet! Igen. És akkor a furcsa neve következő istennője, Sekhmet, aki... Bocsánat! Jaj, Istenem! Aki szintén egy állatfejű istennő volt, neki oroszlán feje volt. Ő is eléggé kettős személyiség, mert a háború és a gyógyítás istennője is volt egyben. Ez is érdekes, bocsánat, hogy belevágok, de hogy itt, hogyha megnézzük szimbólumszerűen, hogy milyen szimbólumokat kapcsoltak a nőkhöz. Ugye alapjáraton szerintem, hogyha azt mondjuk, hogy háború, akkor nem a női tábornokok és nők harcba vonuló ezrei jelennek meg lelki szemeink előtt, és még ugye ahol sorkatonaság van a mai napig, ott se a nők vonulnak be. De mégis, ahogy majd ugye Pallas Athéné lesz a görögöknél, úgy itt is megjelenik, hogy az okos háború, tehát nem az erőszak, hanem ez a taktikus dolog, ez a nőkhöz kapcsolódik. Igen, és igazából, hogy őt a női harag és bosszú megtestesülésének gondolták, hogy az a háború, aminek ő az istene, az igazából a nők haragja és bosszúja. Értem. Tehát akkor itt van egy hátizsárkányunk. Így is lehet fogalmazni. Igen. És igazából ennyi is volt az Egyiptom. Akkor jöjjön Hellas. Most megint nem egy isteni alakkal kezdenék. Beszéljünk egy költőnőről, Száfóról. Lesbos szigetén élt, és nagyon sok írt nőként. Szóval, hogy és nagyon sok költeményt és szerelmes verset írt nőknek szintén. De ő leszbikus volt, vagy pedig ezt azért csinálta, mert ez volt kedve. Nem tudom, mert hogy én el tudom ezt képzelni, hogy így akarta a nőknek segítséget. Szóval, igazából leszbikus volt, igen. Na. És ugye Lesbos szigetéről származott, és a Lesbos szóból jön a leszbikus. Tényleg? De bocsánat, de ez most elfogadott, hogy egy nőnek vagy férfinak ilyen jellegű költeményeket írjon. Hát ez óriási, bocsánat, de Magyarországon, ahol nem is lehet iskola közelében lévő könyvesboltban homoszexuális témákat bontogató könyveket tartani, azért ez elég durvának hangzik. Úgyhogy... De az ókorban sokkal szabadabb volt a felfogás, mint most. Most már beálltunk egy ilyen karót nyelt Európa skatujába, de mi azért vagyunk itt, hogy ezeket a skatujákat, meg ezeket a tabukat ledöntögessük.
ezért is hallgassatok minket, mert mi tabukat döntögetünk, és szent célunk, hogy edukáljuk az emberiséget. Na, haladjunk tovább. Haladjunk tovább. Jöjjön a kedvenced, Pallas Athéné. Jó! Fontos megjegyezni, hogy igen, amit már mondtál is, Emma, hogy ő a stratégiai harc és háború istennője, szóval nem a kimegyünk és öldöklünk, mint Árész. Igen. Szóval ő az, aki fent, ezt úgy tudom legjobban leírni, tábornoki egyenruhában, szépen felöltözve, áldogál a kis szobájában, karbatett kézzel néz az udvarra és gondolkodik, hogy mi a következő legjobb stratégiai lépés, és tologatja a terepasztalon a kis bábucskákat. Ezt így tudom a legjobban megfogalmazni. Ez nagyon szép kép. Gyönyörű. És még ő nagyon sok mindennek is volt az istennője, még a bölcsességnek, kézművességnek, mindenféle házi praktikáknak, szóval azon felül, hogy ő ott ugye áll a terepasztalnál, ő közben szövöget otthon is egyben, meg háziasszonykodik. Igen, ez is érdekes nekem, hogy ugye alapvetően itt nagyon patriarchális társadalmakról beszélünk, mint azt majd később látni is fogjuk, viszont a női alakok, mondjuk a rómaiaknál már kevésbé, de itt a görögöknél, de inkább az egyiptomiaknál itt a szimbólumok, meg tényleg az ilyen mondákban, meg abszolút megjelennek az erős női karakterek, attól függetlenül, hogy Görögországban a nőket a mélylepényük vándorlása miatt konkrétan az őrültekkel és elmebetegekkel tették egy skatujába. Ahhoz képest meg itt van Pallas Athéné, aki meg a bölcsességnek, meg a taktikának az istennője. Úgyhogy ez szerintem nagyon érdekes, hogy milyen szimbólumrendszereket használnak ezek a hitvilágok, és hogy vajon miért? Tehát, hogyha ezt gondolták, vagy ilyen istenségeik voltak, akkor miért nem ezt csinálták? Tehát én nem értem. Igen, meg hogy ezek az ellentmondások lényegében, hogy igen, ezt hogy szót kerestem. Igen. hogy közben itt van egy nő, aki gyönyörű, közben harcias, mégis gyengéd és háziasszony is egyben. Ez egy teljesen elképzelhetetlen női képet fest le igazából, mármint abból a szempontból elképzelhetetlen, hogy milyen világban élünk most. Hát meg akkor is, tehát gondolj bele, hogy ezt nem tudom jól megfogalmazni, de hogy valahogy az van bennem, hogy sokkal komplexebb, nagyon komplex személyiségeket raktak össze a nőknek, ahhoz képest, hogy amúgy meg mit gondoltak a nőkről. Tehát még egyszer a mélylepényes elméletemet itt kétszer aláhúznám, hogy ezt gondolták róluk, viszont ahhoz képest meg teljesen máshogy jelent meg ez szimbólum szinten, meg mitológiában a női alakok teljesen máshogy jelentek meg. Igen. Erről szintén tudnánk órákat beszélni. Ez annyira sok rétegű és érdekes téma, hogy erről lehetetlen így 50 percben beszélni, de mindegy. Megpróbáljuk. Akkor egy nagyon fontos istennő, Artemis következik. Na, szintén. Aláhúzom a mélylepényes elméletemet. Artemis, aki a vadászat, a természet, a hold és a női függetlenség istennője is egyben. Ő egy szűz istennő, aki ezüst íjával és arany nyilaival az erdőt járja a szűz lányokkal együtt, akikkel együtt vadászik, és ők nem tulajdona egy férfinak sem, ha lehet így fogalmazni, szóval nem mentek férjhez, szüzességi fogadalmat tettek, és együtt egy ilyen női csapatban járják a... És ez Athénénél is visszaköszönt, ugyanis ő sem ment férjhez, nem, de? Igen, Athéné is szűz maradt, és nem ment férjhez, mert ő a női önállóság ókori szimbóluma, ez amúgy sok istennőnél előjön, de ő nem hagyta, hogy bármelyik férfi feljebb rangú legyen, mint ő, ezért nem ment férjhez. Ő egyenrangúnak tekintette magát a férfiakkal, és ezért nem hagyta, hogy uralkodjanak felette.
Ja, és itt ezt meg kell említeni, hogy nem a házasság ellen vagyunk, vagy nem gondoljuk azt, hogy ha bárki is férjhez megy, ez akkor. Tehát akkor, ha valaki férjhez ment, egy nő férjhez ment, az azt jelentette, hogy ő feladja a függetlenségét. Tehát így értsétek, ne úgy, hogy akkor most, hogyha megházasodsz, akkor behódulsz az uradnak, hanem ez akkorra vonatkozik. Igen, akkor teljesen más, jó nem teljesen, de eléggé máshogy néztek ki így a szerepek a társadalomban is, meg az, hogy férjhez mentél, egy alárendeltséget jelentett. És ez így volt, ez most már nem így van, ez tényleg nem azt jelenti, hogy mi így gondoljuk, hogy nem menj férjhez, mert akkor uralkodni fognak feletted. Nem, menj férjhez, az jó dolog, csak ez régen nem így működött. De erről is majd még később maradjunk Artemiséknél. Artemis az önrendelkezés ókori jelképe, hogy tényleg, hogy szabadon, bármilyen nemű, vagy bármilyen bárhonnan származol, szabadon rendelkezhetsz a felett, hogy neked milyen sorsod lesz. Szabadon rendelkezhetsz önmagad felett. Megint behoznám, hogy viszont a görögök sok rabszolgát tartottak. Ahhoz képest meg volt egy olyan istenük, aki a függetlenségért állt ki. Tehát ambivalencia mindenhol. Na de, haladjunk. Figyelj, fel van az építve, csak gyenge lábokon áll. Akkor menjünk is egy elég érdekes és a szexuális orientáltság meg szexuális léthez fontos alakhoz. Hermafroditos. Ő Hermésznek és azt hiszem Afroditénak a közös gyermeke. Ez a név. Hermafroditos. Várjál, tippelek egy merészet, a hermafrodita szó innen jön. És eltaláltad! Wow, komolyan mondom, szerencsejátékos lesz belőlem. Ő ugye úgy született, hogy egy női és egy férfi isten, ugye szerelembe estek, fogjuk rá, szobára mentek, és ő megfogant, és amiért a női és a férfi test találkozott, így megszületett ő egy testben, egy férfi és egy nő egyben. És ő a szabad nemi identitás szimbóluma is. Nincs semmilyen ilyen irányultságú képzettségem, de nekem van egy olyan elméletem, ami most fogant meg a fejemben, hogy talán azért is próbáltak, tehát tulajdonképpen amit a nagyon merev szabályok között nem tudtak kiélni, hogy egy nő lehet erős is, hogy egy ember lehet férfi és nő is, vagy nőként érezheti magát férfinek és fordítva, azt kiélték a mitológiájukban. Például ezekkel a történetekkel, amit nem tudtak alapjáraton ugye kiélni a hétköznapjaikban. Ez tényleg csak az én konyha történészi meglátása. Érdekes, és igazából elgondolkodható, mert szerintem biztos, hogy van benne valami, mert nem véletlenül találták ki ezeket az alakokat, már bocsánat, ezt muszáj megjegyeznem, hogy ezeket kitalálták. Szóval ezek kitalált lények. Aki eddig még abban hitt, hogy ezek léteztek, azokat el kell szomorítani, és igen, a húsvéti nyusz és télapó sincs. No! De nem, a télapó! Bié álmait most törtem össze. Csak viccelek. Maradjunk a görögöknél. Igen. És akkor beszéljünk is rólam, mármint a névadómról, mert volt egy görög istennő, Bié, most fura, hogy mintha magamról beszélnék, de igen, akit, ha még emlékeztek, Hatorra az egyiptomiaknál, aki a női erő megtestesítője. Biét a görög Hatornak hívtak, mert az erőszak, a női erő megtestesítője és istennője volt. Egy harcos női isten, aki már az ókorban is nagy feminista volt, ő sem ment férjhez, és igazából megtestesítette azt, hogy nőként is lehetsz te a legerősebb. És jól akartam a nevem. Akkor azért vagy ilyen erőszakos?
Nem, amúgy nem. Köszi, Emma, de amúgy igaz, és én erre nem vagyok büszke, de igen, elég erőszakos személyiség vagyok, de szerintem nincs köze a nevemhez, hanem ez csak így alakult. Szóval, mehetünk Rómára? Ugorjunk Rómába. Ugye azt fontos tudni, hogy a római és a görög hitvilág eléggé hasonló, mert a rómaiak, amikor megszállták a görög területeket, Hellaszt, akkor sok istent átvettek, de nem teljesen ugyanaz. Szóval nem mondjuk azt, hogy Jupiter és Zeus teljesen egyenlő, mert más, átformálták, és a rómaiaknak is volt egy alap hitvilága, a görögöknek is volt egy alap hitvilág csomaga, és amikor bejött az a hellenizmus, akkor ez kifejtette a hatását a római hitvilágra, és keveredtek, de semmiképpen sem teljesen ugyanaz. Rómaiaknak is vannak saját történeteik, a görögöknek is vannak saját történeteik. És nem át is formálták egy kicsit az isteneken is. És ami miatt én szomorú vagyok, Athénéból, úgymond Minerva lett, akinél viszont teljesen kivették a harcos attribútumot. Tehát igen, a taktikus, meg okos, meg erős női karakterből a rómaiak képeztek egy szölgetős háziasszony nénit, aki ott. Azért ez nem teljesen igaz, mert megmaradt azért a harci jellege, szóval ugyanúgy ábrázolták sisakban és teljes páncélzatban, de igen, egy kicsit megfosztották az erejétől. Igen. Hát első sorban hoztam egy olyan római női alakot, aki az erény és a becsület mártírja. Így emlegették később a 20-as években is. Ezt a nevet aggatták rá, mert nagyon szomorú története van. Lukrécia hűséges, tiszta feleség volt, egy mintafeleség, ahogy a rómaiak tekintettek igazából a feleségekre. Ő konkrétan az volt, akire minden római vágyott. Majd beszélünk arról is, hogy mi volt a mintafeleség. Igen, de Lukrécia mintafeleség volt a szó jó értelmében. De az akkori király, Tarquinius Superbus, igazából érdekes Superbusról, hogy ő az utolsó római király, de viszont ő az első olyan római király, akiről tudjuk, hogy tényleg létezett, mert a többi csak találgatás, de róla tényleg vannak feljegyzések, hogy ő biztosan, ő tényleg létezett, ez egy történelmi tény, bár az iskolában előtte is tanítanak olyan királyokról, például Romulus és Remus. Fontos, hogy nem a Rémus, mert a Rémus evezőlapátot jelent. Na jó, B-vel előtt a latinos, ugyanis ő latint tanul. És ógörögöt. Maradjunk Superbuszéknál. Szóval Tarquinius Superbus fia, Sextus, beleszeret Lukréciába. Egy nap, amikor Lukrécia férje nincsen otthon, akkor Sextus betör hozzá, és megerőszakolja Lukréciát, mert nagyon beleszeretett, és úgy gondolta, hogy ez a szeretet jele. A narcisztikus embereknek fejlődjük a figyelmét. Ez nem normális! Igen. Amikor Lukrécia férje hazajön, akkor Lukrécia elmond neki mindent, mert ő egy tisztás feleség, és megosztja a férjével, hogy ez történt. Nem tudott ellenállni Sextusnak, mert hát megerőszakolta. Férje elkezdi csitítgatni Lukréciát, hogy semmi baj, nem a te hibád, ilyen megtörténhet, nagyon mérges lesz igazából Sextusra. De Lukrécia, a kis szerencsétlen nőci, önmagát hibáztatja, hogy ő nem tiltakozott, nem tudott tiltakozni, és nem akarja, hogy róla vegyenek példát a
a római nők, hogy még Lukrécia is elviselte. De ezért Lukrécia öngyilkos lesz. Már megint, ez mai napig probléma, hogyha történik valami szexuális abúzus, akkor a nők hajlamosak magukat hibáztatni. Nem. Ez teljesen a másik félnek a hibája. Ebbe, hogyha akarná, se tudnál ellenállni, mert ez egy szörnyű helyzet, és hát ez... Igen, és már a kifejezésként elve, hogy gyengébbik nem tudsz ellenállni sajnos. Igen. Elég szomorú vizekre elvesztünk, de felvidítjuk magunkat. az örömtűzzel jöjjön Vesta. Micsoda átvezetés! Hát kérem, itt podcast zsenik leszünk, podcast műsorvezető géniuszok. Igen, persze, azt megnézném. Szóval, Vesta az otthon istennője, újra egy isteni alak. És ő lehet Hestiának a... Igen, ő Hestia, igazából a név is hasonló, Vesta, Hestia, ez így eléggé hasonló, igen. Igen, aki nem tudná, Hestia ő a görögöknél az egyik főisten, és ő a családi tűzhely istennője ott. Igen, Hestiáról is lehetne beszélni, mert ő lemondott az isteni, mármint a főisteni pozíciójáról egy férfi isten számára. De maradjunk témánál. Maradjunk témánál. Vesta. Igazából Vesta, ő konkrétan a tűzhely őrző istennője, de talán még nála fontosabbak a Vesta szüzek, akik olyan nők voltak, akik szüzességi fogadalmat tettek, és ők egy papi, női papi csoport, akik az örök tűzet ápolták, és vigyázták, hogy ne aludjon ki, mert ha az kialszik, akkor bajok jönnek. Az az érdekes, hogy általában a nők ugye nem rendelkeztek sok hatalommal Rómában sem, de ők hatalmas papi hatalommal rendelkeztek. Nekik volt az egyik legnagyobb papi hatalmuk egész Rómában, így nőként is. Jó, ez nagyon szuper, és hát már itt egy kicsit elbeszéltük az időt, úgyhogy kanyarodjunk is rá gyorsan a családmodellekre, hogy hol milyen családmodell, amúgy remélem, hogy követhető az, hogy itt Egyiptomról, Rómáról és Görögországról, vagyis hát Hellaszról beszélünk. Na, tehát a családmodell Egyiptomban. Ugye mondtam már, korábban megemlítettem, hogy talán még ez a legpíszibb, legliberálisabb közeg. Sokáig úgy gondolták, hogy mint a görögöknél és rómaiaknál, ez is patriáris volt, viszont a történészek mostanában találtak olyan leleteket, olyan házassági szerződéseket, amik arról számoltak be, hogy a nők magasabb státuszban voltak, tehát voltak magasabb státuszú nők, mint férfiak. Ez érdekes. Akik vagyonnal is rendelkezhettek, ami lehet, hogy nekünk alap, de akkor még nagyon nem volt alap, úgyhogy a nőknek lehetett saját vagyonuk, és az öröklési sorrendben is, ugye alapjáraton nyilván a fiú örökölt, viszont ha nem volt férfi rokon, akkor nem úgy, mint a görögöknél és romaiaknál, itt lány is, nő is örökölhetett. Illetve még adott lehetőség volt a vállás is, ami meg aztán tényleg egy olyan dolog, hogy hát itt még a viktoriánus korban, meg a 20. század elején is erről vitáztunk, hogy akkor válni vagy nem válni, de itt ez alap volt, hogy lehetett válni. Igen, akkoriban így a viktoriánus korban, meg a 20. században elítéltek minden, főleg nőt, aki elvált. Igen, de ott ez meg volt adva, szerencsére. Evezzünk tovább görög vizekre. Vagyis, bocsánat, mindig azt mondjuk, hogy görög, vagy általában, de Hellászról beszélünk, nem igen. Volt ugye egységes Görögország, és ez itt is megmutatkozik, hogy nem ugyanolyan egy Athénban, meg nem ugyanolyan egy Spártában nőnek lenni, de az általánosságban elmondható, hogy nem volt női tulajdon, nem úgy, mint ugye az egyiptomiaknál, és ha nem volt férfi örököse,
akkor a nő nem örökölt, hanem hozzá kellett mennie a legközelebbi férfi rokonhoz, és akkor az a férfi rokon örökölt. Tehát itt megint a vérfertőzés, vérmérgezés, tehát hogyha meghalt az apád, akkor te hozzámentél mondjuk az unokatestvéredhez, és az unokatestvéred örökölt, nem te, hanem ő. Mert ugye nem volt vagyon. Hát ez teljesen más, ugye, mint az egyiptomiaknál. Igen. Itt általában 16 éves korban kötöttek házasságot, szóval akkor mi már készülhetünk mennyasszonynak, undorító. Illetve a nők nem mehettek férfi nélkül az utcán. Akadjunk ki egy kicsit, mert mi az anyám? Tehát nem lehettél nőként egyedül az utcán. Ez hihetetlen. Szóval így nem rendelkeztél azzal a joggal, hogy... Még az utcára sem mehettél le egyedül, kísérő nélkül, mert hogy te egy ilyen beszámíthatatlan nő vagy, aki nem bír racionálisan gondolkodni. Vagy gyengébbik, nem? És Spártáról szerettem volna még egy érdekességet megemlíteni. Ugye mondtam, hogy ezek, amiket az előbb elmondtam, ezek általánosságban az ókori Hellász területén voltak, de Spártában például volt egy olyan specialitás, hogy az esküvő éjszakáján a nőnek leborotválták a fejét, és a férje elrabolta őt az esküvő alatt, és itt tehát, hogy ma is van ilyen, hogy mennyasszonyrablás, vagy lányrablás? Igen, de ez csak a táncnál van, amikor hát már a lakodalomban táncolnak, és táncol már a férj és a feleség, mert már összeházasodtak, akkor van, hogy elrabolják a mennyasszonyt, úgymond. Igen, és ez itt is megjelenik. Az mondjuk senki se érti, legalábbis én biztos nem, hogy jönnek ők ahhoz, hogy ebből egy ilyen jó viccet csináljanak, hogy haha, erre voltunk, ha, nagyon vicces. De hát a humor az lehet, hogy nem az én asztalom. Minden esetre ez elég érdekes. Róma. Itt próbálom gyorsan pörgetni az eseményeket. Nem kell, van időnk. Van időnk, nyugalom. Tehát, amit itt ki kell emelni, hogy ugye itt vallási esküvők voltak alapjáraton, Görögben és Egyiptomban is, viszont Rómánál, hogyha egy férfi és egy nő egy évnél tovább együtt élt, az már házasságnak számított, tehát nem kellett egyházi szertartásokat tartani, hanem ez így meg volt oldva okosban. Az viszont ne gondolja senki, hogy ez ugye azt jelentette, hogy hát a nők, maguk választották ki, hogy kihez akarnak hozzámenni, dehogy. Ugyanis volt egy ilyen rendet, aminek a neve paterfamilias. Jól ejtem? Igen. Na. És megjelenik a latinos énem. Pater familias, ez így szó szerint külön írva azt jelenti, hogy családapa. Igen, ugyanis ez a családapa, ez egy gyám volt tulajdonképpen, aki a nők fölött, tehát a felesége, a lányai, meg úgy az egész család fölött úgymond basáskodott. Ő döntött el, hogy ki hova megy, ki mit csinál, mikor csinálja, és hogy kivel házasodik össze. És hogyha ez az apa esetleg elhalálozott volna, akkor ne gondolja senki azt, hogy a nő lehetett a gyám, ugye a saját gyerekeinek, nem, hanem a legközelebbi férfi rokon lett ezután a gyám, és amikor pedig ugye a férjhez menetel, vagy hát a házasság megköttetett, akkor pedig az apa jelképesen átadta a lányát a férjének. Tehát ezentúl a férje gyámkodott. Gyám. Ez nagyon érdekes, mert visszatérve Egyiptomra, ott viszont lehetett a feleség a gyám, hogyha meghal a férje. Igen. Például Hatshepsutnál. Igen. Ugye ő lesz a fiának a gyámja. Igen, de hát itt ez nem. Ez nem volt opció. És ugye a görögöknél mondtam, hogy 16 évesen köttetett a házasság. Na hát itt 12-13 évesen. Emma, mi már házasok vagyunk. Mi már házasok vagyunk, sőt, valószínűleg túl vagyunk egy-két gyereken is, vagy 3-4-en, vagy 4-en, 5-ön, 6-on és 7-en. Szerintem katasztrófa. Tehát, hogy na, ez szerintem nem kell magyarázni. Tehát gondolj bele, hogy a 13 éves gyerekek mennek most gimnáziumba. Hát, tehát ők 8-osok. Vagy 13-14.
de a 14 az már késő. Úgyhogy ez nagyon. És ez máshol is megjelenik, ezt még elfelejtettem így mondani, hogy mindent átszőtt a politika, nyilván ezek érdekházasságok voltak, véletlenül se gondoljuk azt, hogy ezek szerelemből kötöttek. Ez csak úgy mondta az alap, ami majd még évszázadokig, hanem évezredekig uralni fogja a házasságkötésnek a... Ahhoz szeretnék hozzászólni, hogy ugye a páter, az apa, a páter familias döntött el, hogy kihez mész férjhez a lányaként ő döntött el, de ez így fiúként is érvényes volt. Ja, hogy az apát döntött el. Na mindegy, szóval viszont ott már te lettél az uralkodó. A páter familias. Igen, de most már itt nagyon körüljártuk az adásnak az első 50 percében a dolgokat. Csak de 40. 40, de most akkor már tényleg térjünk rá a lényegre, úgymond. Nézzük is, hogy Egyiptomban, hogy kivel, mikor, hogyan. Ez van a vázlatunk. Úgyhogy kulisszatitkok. Ez olyan, mint egy ilyen egyrészt kulisszatitkok, másrészt meg olyan, mint a Cluedo játék, hogy kivel, mikor, hogyan. Ez elég érdekes hasonlat. Jó, Egyiptom. Egyiptomban a szexualitás, ugye ahogy már B.A. is mondta, nem volt tabu, hanem ez egy úgymond általános dolog volt, hogy erről beszéltek, nem úgy, mint ma. Igen. És nem volt feltétele a szüzesség, például a házasságnál sem. Ami szintén érdekes, mert azért itt majd később fogunk olyan dolgokról beszélni, ami nem feltétlen ezt a megengedő értékrendet követte. És ábrázoltak is erotikus pózokban a templomok falán, vagy bármi festményekben? Igen, ilyesmi. Úgyhogy ez is érdekes, hogy azért ma, hogyha szembe jön velünk egy ilyen festmény, akkor nem ezt gondoljuk róla, hogy ez tök normális. Jó, de ez igazából lehet, hogy amiatt van, mert Európában élünk. Szóval, igen. Hogy Európában ez kevésbé elfogadott. És ami még... Afrikában, szóval Egyiptomban, főleg nem most, szóval, hogy ez az ókorban nézett ki. És ami még nem volt, ami még ma nem elfogadott, de akkor igen, az a homoszexualitás. Itt például van egy ilyen Niszűré, bocsánat, nagyon rossz az egyiptomi kiejtésem, Niszűré fáraónak volt két szolgája, Niannum és Humnumhotep. Bocsánat, tényleg. Jó. Te se tudod kimondani. Humnumhotep. Numhotep. Igen, akiknek a sírján ábrázolták, hogy összeérintik az orrukat. Tehát két férfiről van szó, hogyha ez eddig nem jött le, és az ókori Egyiptomban az orr összeérintés, az a csóknak és a szerelemnek volt a szimbóluma. Tehát ez még egy hivatalos síron is megjelent, hogy itt vannak bizony homoszexuálisok. Úgyhogy ezt én nagyon érdekesnek találom. Görög. Hellász, bocsánat, mindig összekeverem. Szóval, amit itt fontos látni, itt is elfogadott volt a homoszexualitás, kb. És itt az örömlányoknál volt a valódi hatalom. Tehát, hogyha nőként te hatalmat akartál, akkor az egyetlen utad úgymond erre az, hogyha te örömlány vagy kurtizán leszel. Tehát itt vannak olyan dolgok, hogy például volt egy Demetrius nevű makedón király, aki például annyira sokat fizetette az örömlányainak, hogy egy külön szappan adót kellett befizetnie, hogy az élvezkedését tudja fedezni. Vagy itt volt például egy Lamája nevű örömlány, aki kerek 3000 mai dollárnak megfelelő, mai árfolyama 3000 dollárnak megfelelő pénzben ment el. Per év. Tehát, hogy
per éjszaka. Úgyhogy akkor akkor biztos. Nagy babérokra töltek, illetve Aspasia például, aki Periklész volt az örömlánya. Ő írta a híres beszédeit Periklésznek, és igazából ő végezte a szellemi munkát, tehát ez is érdekes. És itt meg kell említenünk egy kevésbé jó vagy pozitív tényt, a pedofíliának a felvirágzását, és itt nem nő-férfi, hanem férfi-férfi, vagy fiú-férfi. Ugyanis volt egy ilyen szokás, hogy amikor a fiúk ilyen 13, 12, 13 vagy akár 11 éves korukban már ugye készültek a házasságra, mert az még nekik messzebb volt, mint lányként, akkor egy ilyen hozzáértő, mondjuk például az apjuknak a barátja, vagy egy ilyen hozzáértő férfi legálisan elrabolta. Legálisan? Igen, tehát az apja tudott erről, és az egyik férfi rokon, vagy ismerős elrabolta ezt a fiút. 2 hónapot töltöttek általában a vadonban, ahol megtanította a vadászatra, illetve egyéb dolgokra is. Hálószobai titkokra. Tulajdonképpen megerőszakolta a 11 éves gyereket. Izgalmas. És undorító, és miért történik ilyen, meg miért történt, de úgymond itt a pedofilia az legalizálva volt. Ez szörnyű lehetett. De csak akkor de csak akkor ez csak így ebben a formában nézhetett ki pedofília, hogy igen. Csak így volt legális. Hát azért a férfi-fiú között azért történtek más dolgok is, vagy történhettek, de alapjáraton ez így volt elfogadott. De azért felmerül a kérdés, hogy amikor már így legalizálunk pedofíliát, akkor így mi történik a fejünkben? Érdekes. Nem érnék az ókori Görögországban. Hát, semmiképpen. Azért, ha már jobb a helyzet minden szempontból. Igen. Róma. Jaj, de jó! Itt te is beszélj itt. Jó, hát itt én hoztam olyan sztorikat, vagy hát inkább egy fontosat, ami nagyon jó lesz. Na, itt meg kell említeni, hogy nagyon tetszik ez a mondat. Nem az számít, hogy kivel, hanem az, hogy ki tud róla. Igen, ezt én is hallottam már, kedves tanáromtól. Itt is mindenkivel, tehát férfiak nőkkel, férfiak férfiakkal, és tényleg az számított, hogy férfiak állatokkal, állatok nőkkel, szóval ilyenek is történtek. Minden. De ez a Hellászban is. Igen. Úgyhogy ez is érdekes, és tényleg azt számított, hogy milyen ellenséget szerez tudomást a te szokásaidról. És itt ezt meg kell említeni, hogy a házasságkötés az nem volt alapjáraton. Tehát, hogy nem azért, tehát általában a férfiak nyilván, mert a nőknek ez nyilván nem volt megengedett, de a férfiak a házasságon kívül élték ki a vágyaikat. A házasságban igazából csak azért feküdtek le a feleségükkel, hogy biztosított legyen az utódlás, de tulajdonképpen ők nem is próbálták megtalálni a boldogságot házasságon belül, hanem ők automatikusan más útokon, módokon keresték ezt meg. Tényleg a házasság az utód nemzésre célját szolgálta. Meg általában Patriciusnak egy római nemes férfinak volt egy vagy több felesége, és megszámolhatatlan szeretője minden nemben. Igen. És amit még visszacsatolva, hogy ugye megengedett volt a homoszexualitás, azt viszont fontos elmondani, hogy Rómában nincsenek szűz férfiak és passzív férfiak se, ami érdekes. Mármint, hogy nyilván vannak, csak ez egy szégyen. És itt van egy sztori. Ez nem elfogadott. Igen. Van egy csodálatos sztorim a Mindenki mindenkivel alátámasztására, hogy ugye mindenki ismeri, hallott már Cézárról, jó esetben tanult a magyar oktatást, aki még fiatal korában, ugye ilyen
14, esetleg 17, nem tudom pontosan, éves korában diplomáciai küldetésre ment Bithűniába, ahol a bithűniai királlyal érdekes viszonyba keveredett, mert amikor jöttek ugye Cézár szolgái, hogy elvigyék őt, hazavigyék vissza Rómába, akkor azt látták, hogy Cézár női ruhába öltözve, kisminkelve, futkos a folyosón sikítozva, miközben a bithűniai király csapkodja a fenekét egy nátpálcával. Szóval... Vagyis ez egy mendemonda, maradjunk ennyiben, de... Nincsen történelmi alapja, erre is mindjárt kitérek, de elvileg ezt látták, és ezért kapta Cézár azt a gúnynevet később Rómában, hogy Bithűnia királynője. Ez valószínűleg nem igaz, hanem csak politikai célból kitalálták és terjesztették Cézárról, de ezt a gúnynevet, hogy Bithűnia királynője, ezt Rómában adgatták Cézárra, aki végig tagadott mindent, de azért. Azért ez is érdekes, hogy jó, most ez a fenékcsapkodó sztori, ez elég vad, de hogy alapjáraton tényleg aki a passzív fél, vagy aki szűz, az tényleg egy rágalomnak számított, hogy te hogy mersz ilyet. Igen. És nyilván ez nőként nem volt megengedett. Tehát a nő az csak a férjével, csak akkor, amikor a férje akarja. És hát azért nem teljesen, szóval a nőknek is voltak szeretőik. Hát, de ott az sokkal jobban számított, mert hogyha ez kiderült, akkor aztán volt had, de had. Nagyon elszaladt az időm. Nagyon elszaladt, úgyhogy kerekítsük is le az adást, és én arról szeretnék itt beszélni, hogy a szex még mindig egy tabu. Tényleg azért vagyunk, hogy ezeket a ilyen tabukat ledöntögessünk, és én itt megemlítenék egy nagyon fontos aspektust, ugye a szexuális nevelést. És igen, találtam egy kutatást, vagy hát a szexuális nevelés elmaradottságát inkább Magyarországon főleg, ez az UNICEF 2020-as kutatása, ami a szexuális nevelésre irányult. Ebben a válaszadók, ez magyar kutatás, a válaszadóknak a 35%-a válaszolta azt, hogy ő a kortársaktól tudta meg, jól van. 20%-a tudta csak meg a családtaguktól, szerintem amúgy alap, hogy minden szülőnek fel kéne világosítani a gyerekét, de tényleg ez egy megbízható kutatás is, hogy csak a 20%? Elég kevés. És a 14%-a tudta meg tanároktól, hogy mi a szex. És ezt tudod esetleg, hogy milyen korban? Ezt 10 és 18, vagy valahogy így. De bocsássatok meg, tehát, hogy állítólag minden iskolában tanítottak felvilágosítást, és ahhoz képest csak a 14%, ez most komoly? Megjegyezném, hogy ebben nekünk se volt felvilágosító óránk. Hát, na, az iskolában. És a gyerekeknek, és itt megjegyezném azt is, hogy akkor itt most tínédzser terhességek ellen vagyunk, meg ilyesmi, hát akkor beszélni kéne, basszus. Nem kéne más csinálni, csak beszélni. És itt a következő adat, hogy az 55%-a a válaszadóknak sem a biztonságos szexről, sem a nemi betegségekről nem tanult eleget. Nem kapott információt. Szerint. Igen, tehát ez megint micsoda? Tehát, hogy én is ezt éreztem, hogy az edukáció el van maradva, de hogy azért jó, mert én azt értem, tehát az nem felvilágosító óra, hogyha valamilyen tanár elmagyarázza a nemi szerveket, meg az, hogy mi a menstruáció, de hogy arról meg nem mond semmit, hogy hogyan. És érted most a 90 éves Karola nénitek, hogy tegyen fel azt a kérdést, hogy akkor a kérdéseimet, amik amúgy vannak, de már mindenkinek vannak, főleg abban a korban, hogy ilyen 11, 12, 13, 14 évesen ez
elkezdi érdekelni, meg elkezdi, az lenne a tabu, és nyíltan beszélnénk róla, és egyáltalán, hogy nyíltá tennénk, hogy nem szégyelnénk azt, hogy minket ez érdekel. Igen, ez abszolút jó lenne. És még egy adat, ez nem az UNICEF-es kutatásról, hanem egy másik kutatásból, hogy a mai gyerekek 8-9 éves korukban a nagy átlag már látott pornót. 8-9 éves gyerekekről, tehát az egy harmadikos, negyedikes gyerek. Ezt hogy tudja feldolgozni? Hát sehogy. És az is borzasztó, hogy már olyan ott tart a világunk, hogy már az elektronika útján 8-9 évesen elérhető egyáltalán ilyen típusú tartalom. Igen, ez is katasztrofális. Meg hogy egyszerűen a szülők nem gondolnak bele, hogy mennyire káros az internet ezen formája is, hogy valami tényleg, ez a szülő felelőssége lenne abszolút. Igen, mint felvilágosítani a gyerekét is. Igen. Most, hogy már jól elrontottuk a hangulatot. Igen, evezzünk boldogabb vizekre, már megint ezzel jövök, de könyvajánló. Én még talán egy éve vagy 2, már nem is emlékszem, kaptam egy könyvet, amit én nagyon ajánlanék minden hallgatónak, akit bármennyire is érdekel ez a téma. Ez egy történelmileg igazából majdnem teljesen, amennyire én tudom, teljesen pontos és hiteles forrásokból gyűjtött adatot, és teljesen élvezhető. Alexandra Bourguignon, Élj úgy, mint a görög hősnők. Igazából ez egy feminista könyv, görög, nem annyira ismert női alakok vannak benne. Ja, mert igen, azt tudjuk, hogy Héraklész meg ilyesmi, de az, hogy mondj egy görög hősnőt. Mármint én nem tudok. Te nyilván Cassandra. Te nyilván tudsz, igen, mert elolvastad a könyvet, de én nem tudok. De most már tudom, igen. Cassandra. Igen. Őt is amúgy akartam hozni az adásba, meg Epikáriszt, meg Diótin. Jól van, szóval, hogy mindegyik szereplőt, aki benne van ebben a könyvben, nem véletlenül rakta bele Alexandra Bourguignon, azért, mert fontosak, és nem hagyták, hogy beskatujázzák őket, kiálltak önmagukért, kiálltak az igazságtalanság ellen, például Antigóné, Ariadné, bárki. Szóval ez egy nagyon jó könyv, tele van idézetekkel, ógörög idézetekkel is, le is van fordítva, szóval senki ne jegyen meg. Vannak benne kis kitekintések, meg ókori drámákból kis szövegrészletek, történelmi adatok, évszámok, és szerintem nagyon szépen is leírja azt is, hogy mi történt ezekkel a nőkkel. Vannak rövidebb, hosszabb történetek, de én ezt mindenkinek tudom ajánlani. Szerintem nagyon jó. Úgyhogy olvassátok el. Úgyhogy, ha tudjátok, olvassátok. Írjatok témaötleteket, javaslatokat, és lájkoljátok az epizódot, osszátok meg. Kövessetek! Igen, iratkozzatok fel a csatornánkra, ami azért is fontos, mert lehet, hogy ez nektek csak egy gomb megnyomása, de nekünk viszont tényleg ez ad visszajelzést, és ez nekünk nagyon fontos, hogy lássuk, hogy igen, és hova tényleg jutottunk. Azért csináljuk, hogy nektek jó legyen, és ha már ennyien meghallgattatok, akkor légy, kövessetek be! Igen, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk egy következő adásban. Egy hónap múlva? Vagy lehet, hogy kevesebb. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!